Ha szöveget szeretnél elhelyezni a paintes rajzodon, akkor a kezdőlap fülön az eszközök között kattints a nagy nyomtatott A betűre. Ezután jelöld ki a területet, ahova a szöveget szeretnéd elhelyezni. Ezt a területet nagyíthatod, kicsinyítheted, attól függően, hogy hova szeretnéd a szöveget beilleszteni. Ezután írd be a szöveget. Ha a szöveg beírása után nem vagy elégedett a betűtípussal, jelöld ki a szöveget, és válasz egy másik betűtípust. Ugyanígy variálhatod a betűméretet, illetve beállíthatod, hogy a betűk félkövérek, dőltek, aláhúzottak vagy áthúzottak legyenek. A háttér átlátszóságát is beállíthatod, én ugye szövegbuborékot csináltam, ebben az esetben célszerű átlátszóvá tenni. A betűszínt az első szín kiválasztásával adhatod meg, célszerű olyat választani, ami elüt a háttértől és így jól olvasható. Ezután jön a formázás, hogy esztétikus legyen.